Folytatódik a buli. Jó, mi? Hülyére van húzva a csavar. Természetesen. Karban tartott autó. Van gazdája. Jeez. Nem gyenge itt a szelepfedél feletti tudsz. Aztán. Na jó, bontjuk szét. Kijöttek a porlasztónak a csövei. Úgyhogy még ott a két konzolcsavart ki akarom lazítani. Ott a 8-ast. És akkor utána ki kell szedni a vezérlésből az adagolót. Fű, de itt mi van? Gyerekek. Motorolajos minden. Motorolaj, tehát nem gázolaj. Atyagatya. Próbáljuk kiszedni a vezérlésből az adagolót, most lett betéve a szerszám. Ja, most kell azt a szart kipattintani. Ja, kiért a 400? Aki? Igen. Nem gyenge, amíg ezt kitalálta. Egy elmebeteg volt, aki ezt kitalálta. Igen. Cool. És akkor most 10-es kis racsnival a maradék 3 csavar, de még ez nem, rövid, ez jó. Talán ez, és akkor a 3 kis csavarra kijön az adagolóna. Mert már egyet kivette a fokolóból. Igen, középen van a 3. Igen. Jó, látom. Megvan? Szopatási faktor azért nem kicsi. Jó helyen van egyébként. Tudod, azért most lazítottam ki már az előbb, hogy nem már most kelljen, mikor már le van stiftelve az a szar. Helyzet a következő, lejött az adagoló. Nagyon jó buli volt. Itt a vezérlés rögzítőszett. Igen. Remélem most csinálja előlaptömíti. Jó a buli, Mászter? Nagyon isteni. Fel lett téve rendesen a kerék, ahogy kell. Hogy beinduljon, úgyhogy mindjárt felrakom, aztán recs. Hoho, fenn van az adagoló, gyerekek. Még egy csavar hiányzik, annyi híja van, ott meg kell húzni. Hát benn van, csak le kell húzni. És akkor utána majdnem sokára 4 cső, gázolaj, ezt indítjuk. Kurva kíváncsi vagyok. Na, a helyzet a következő. Több mint 350 éven töretlen sikerrel játsszák a színházak ma minden műnek után Rakulejtő Dombár történetét. A Miskolci Nemzeti Színházban Szőcs Artúr állította a színpadra a vígjátékot. Szőcs Artúr rendező szerint minden művel... Beindult, egyenlőre flakonról megyünk. Annyi van, hogy kevés az előtöltés, tehát amit a fokolón maximumot tudunk kiállítani, az kevés, úgyhogy nagyon-nagyon szürke és elbaszott a buli. Úgyhogy most annyit tudunk csinálni, ne kelljen szétbontani mindent és leszedni mindent, hogy Emil egy huszáros megoldásra talált egy csapágy lehúzót, vagy egy lehúzót, ami ugyanilyen van a vezérlésbe, és akkor ide betámasztjuk, és le van lazítva egy kicsit az anya a adagoló tengely végén, és hogyha ezzel sikerül lemozdítani a kúpról ezt, akkor hogyha a motort 5-ösbe egy kicsit visszafele elindítjuk, vagy visszafele megmozdítjuk, akkor azáltal az adagoló előrébb lesz a vezérléshez képest. És így tudjuk megnövelni az erőtöltést, anélkül, hogy kiszednénk a félvilágot. Ja. Na, Emilnek egyből működött a lehúzója, megkocogtattuk úgy, ahogy mondtam, kicsit visszább tekelte, pöcre beindult. Pöcre, füst. A fordult szemmérő nincs. Jaj, gyerekek. Kicsit nézzük meg, mit reagál a gázra.
a picsába! Emil, korcolod egy kicsit? Korcolod egy kicsit? Új, de örülök! Semmit nem kellett állítani. Így jött le a padról. Így csinálta meg FG-ke. Hát lejött a 12 hó. Hello, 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 sziasztok! Tegnap éjszaka 11-ig nyomtuk. Már a végén már teljesen elfogytunk. Meg a fasz ki van ezekkel a Ford nyári jelölésekkel, mert a felső holdpont előtt van a stift jel, nekünk meg az 1 millit kiállítani, ez nem olyan jó buli. Úgyhogy most be van akasztva az indikátoróra. Csak ugye az szopatott még, hogy az Ivecónál nyitott fejszerep van. Úgyhogy most átteszem az ő fejszerepeit, de most előtte kiórázzuk. És most tutira megyünk. Felső holdpontnál kell 1 mm-t. Azt meg úgy tudjuk hajtani, hogy az Emil csapágy lehúzójával elazítjuk a tengelyt, és akkor a motort meg hajtjuk előre, összehúzzuk, aztán megint ellenőrzünk. Úgyhogy a rock and roll az nem kicsi most. Kióráztuk 1 millire, úgyhogy remélem jó lesz, csak most Emil elment cigért. Úgyhogy aztán indítózunk. Egyedül nem tudom, mert beszart, és úgy kell, ott van az elindítón a behúzó, meg a Bendix, és azt egyszerre kell, vagy nem jól mondtam, a behúzó, meg a motor, és azt össze kell zárni, és úgy tud megmozdulni. Úgyhogy nagyon faszom, most már tényleg remélem, hogy jó lesz. Köpte is a gázolajat Frankón, csak ugye nem volt jó helyen. Most nagyon meg lett húzva a szítárcsa és az agy. Jó lenne, hogyha működne, mert nagyon kiveszi az ember zsírját egy kicsit a buli. Itt vannak a gyári fejszelepek, ezek zárt fejszelepek, így nem tud leürülni. Látszik is, hogy folyadékoszlop azt tömött, úgyhogy azzal most szerencsére nincs gond. Majd látjátok. Hajdi hó, folytatódik F to the G garázsa. Helyzet, hogy van egy 2015-ös BMW X3 M-pakett, és sikerült vele elgázolni egy kutyát véletlen Erdélybe. Hát inkább mondjuk farkasnak. És gyönyörű szépen az első lökhárító, meg az első sárvédő az megsérült. Úgyhogy tegnap le lett szedve róla lökös. És már van helyette egy bontott másik, de a cuccokat, tehát ezeket a veséket, ugye a maszkot, azokat, tehát ami megmaradt, azt át kell majd rá tenni. Hát ebből sajnos kellett egy új, ez olyan 40 000. Ezt még meg kell menteni, ezt majd viszem műanyagoshoz. És ugye ezeket a fényszóró mosókat, ködlámpát, minden szar, csoportkábelt, azt át kell pakolni majd. És sajnos kell rá egy másik ködlámpa, ezt ma megrendeltem az eBay-ről. Ez ilyen állíthatós ködlámpa volt lánykorában. Ez ma jó lesz nekem a műhelybe. Valami fasz a fényforrásnak, ez ledes ködlámpa. Egyébként szerintem még ezt a lököst meg lehetne menteni, meg is fogjuk. Tulajdonképpen igazából annyi a baja, hogy itt el van repedve. Meg hát, ja, egy-két fül letörve, de olyan 40 ér ezt is el lehet nyomni 40-50 ér. Úgyhogy itt robbanok is bele. De szerencsére a maszk az megúszta. Hát itt mindent le kell róla szedni óvatosba. Igazából azért is nem visszük fényezőhöz. Vagyis fényezőhöz meg fogja csinálni, csak konkrétan nem ők csinálják majd a szerelést, hanem én, mert nem fogják úgy tehát olyan igényességgel megcsinálni, ahogy ez kell. Hát tudom, hogy dolgoznak a műhelyek, és kibaszottul beleszarnak abból, hogy melyik bolha megy, hova vissza, melyik csavar, amihova nem megy vissza normálisan, azt leszarják, nem teszik vissza, tök mindegy. Na ez nem az lesz itt most. Bombázom szét csá. Üzelmek árán sikerült szétbombázni a lököst.
Ezt még meg fogjuk csináltatni, vagy hát csinálni. Igazából itt van eltörve. Itt jók a fülek, nem, innen hiányzik egy pici fül, onnan még egy, amúgy 2 fül megfognám úgy az egész rácsot. Ezt itt kicsit helyre kell billenteni, itt azt hiszem itt ez a patent engedte el, nem nagy só, amúgy jó. Próbáltam mindent szakszerűen csinálni. Sajnos a BMW-nél vannak ezek a fajta patentek. Ezzel most találkoztam először. Audinál nem így van. Itt ez úgy van csinálva, hogy beleteszik a belsejét, tehát ezt. És utána kintről beletolják a pöcköt, és a végét meg lecsípik. És így nem tudod kintről leszedni, de belülről se, csak úgy, hogyha lecsípez, úgyhogy ebből kell vagy 30 darabot rendelni. Hát sajnos az alsó maszk az kukad, abból már megvan az új gyári. Szerencsére ez a sárvédő trim, ez megúszta. Akkor ezt is meg tudtam menteni. Ez is 50 rugó körül van, nagyon jó. Hát ilyen pár dolgot meg kell csinálni. Például itt ezt a kis fület, hogy ezt a műanyagos megcsinálja. Az amúgy így van. Nagyon zsír. Akkor ez csak az MS-ben van, ez 50 rugó, vagy 60, faszom tudja. Ez is megúszta. Akkor a radarokat szépen kivettem, kábelköteggel együtt. Ennyi. Ja, meg még ami nagyon jó buli volt, ezek a jetek. A fényszórómosó kurva jó volt, ugye a kupak, tehát ez sincs sehol, világon nem lehet kapni. Ezt se törtem el, vigyázni kellett. Meg ugye a lényeg, azért is kérnek, hogy 100 000, az tuti. És akinek BMW-je van, az vigyázzon, mert ha az eleje sérül, az zsebben nyúló sztori. Ja, hát igen, meg a lényeg, a másik lényeg. Itt van a körlámpa, az a jó, azt nem basztatom. Itt a rossz. Az meg minden műanyag. Műanyag, a füle, a belső fül, ez az állító fos is. Szerintem maga a lámpa az hibátlan, úgyhogy majd a búrával ezt majd szépen a műhelybe fel fogom szerelni egy lámpára, és lesz jó kis menő kulák ledes BMW körlámpa-lámpám. Lámpa-lámpa-lámpám. Hát, sajnos ezt nem lehet megmenteni. Vagyis ezzel nem érdemes szerintem szarakodni, mert ennek a fülei letörtek. Erről lestem le, hogy kell leszedni. Fú, nagyon brutál, tehát ezt kurvára kitalálták egyébként. Sokkal egyszerűbb, mint a Volkswagen, csak nehézségre nehezebb szétszedni, mert jók a műanyagok, és ezek a fülek nagyon brutálisak. Hát ez ilyen dupla, kívül-belül meg kell támasztani, és közben nyomni kifele. Úgyhogy ennyi. Nézzük szemből, mit mutat. Jó. Itt a garázsunkban egy kicsit kupi van. Na nézzük csak. Na hát ez a hely szemből. Úgyhogy ez meg lesz csinálva profin, úgyhogy ha valakinek kell egy X3 Facelift 2015 F25M pakettes lökhárítóhely, akkor meg tudom én 30 ér viheti. Írjatok majd rá. Na, hajdi-hó, folytatódik a buli. Most értem haza. Megjöttek, amit vágattam C45-ök. Ez a 2 lesz a alkatrészmosóhoz, egy fedél. Ezt úgy gondoltam, remélem jól lett lemérve. Utána lemény nem voltam itthon. Ó, parádé. Ez lesz a pereme. Így. Itt, ahol van a csőt, majd be kell vágni. Ez pont annyira elég, hogy ez ne tudjon elmozdulni. Aha. Nagyon jó. Igen. És akkor a
teteje az meg ez lesz. Ez. Szépen rárakom. Ígyni. Azt a fejem se fáj. Meg akkor legalább tudok rápakolni. Így van. Nice, ezt majd holnap Emil meghegeszti. Akkor... ezek meg itt... Jó! Bazd meg. Azt a kurva nem bírom meg. Azt a kurva igen. Na hát ez anyag. Ez C45. 10 millis, 2 darab. Ezek jönnek a Maszek Esztergának hát igazából mindent rá akarok tenni. Azt majd mindjárt valahogy felrakom a kamerát. Gyakorlatilag ugye erre a szekrényre, vagy állvány, vagy mi a faszra, olyan undorító módon van meghegesztve, meg nem vízszintes, meg fos az egész. Erre rámegy ez a 20 mm acél, és akkor legalább valamilyen referenciám lesz, és majd onnan ki tudjuk majd állítani a főorsót, meg a szánt, meg a késtartót. Úgyhogy ezek azért kellettek. Itt még van egy kis X3 kábelköteg, mindjárt azt kiméregetem. Meg tranzitadagoló szítárcsa beállítás. Úgyhogy ilyen témák lesznek. Cső. Na hölgyek, urak, folytatódik a parti. Bemutatnám Tacskót. Kihozta a napi terítéket. A kis macskát. Igen, te voltál az, Zsamika, te tetted ezt, király. Hát ez a macska az ott pihen. Na, nem. Úgyhogy folytatjuk. Tegnap hajnal 1:30 szereltünk, ugye? Mi jó volt. Ja, Isten. Adagolót leszettem megint fel a helyére. Most már itt nem volt mese, mert ugye a gyári jel az teljesen máshol van, mint a felső holdpont, meg hagyjuk is. Hát nézzük meg, hogy indul reggel most. Hidegen, fagyott is valahol Miskolcon. Semmi izzítás, nincs is benne. Ta-ta-ta! Hát elég flagma, nem? Füst. Tizenkettes elem. Arra vagyok kíváncsi, hogy folyik az olaj, mert nagyon egy beteg ágy, de nem. Jó. Hát az a Gensi az elég gatya, vagyis hát látszik, hogy töltőgenerátor az aksit. Hogy nyílik ez a szar? Ó, bazd. Hát de kinyitottam az előbb. Visszazáród? Kettő. Ja, Istenem. Ez a szart. Egyszer jobbra, egyszer balra. Atyaég. Na, azt mondja, hogy egyszer jobbra. Na, akkor egyszer balra, egyszer jobbra. Na, csináld. Na, ja. Jó. Ne legyek már ilyen, amott törni. Na hát itt szerepdekliben nem tükednék, de... gázolajszűrőt megszüntettük, mert az egy beteg ágy volt, hagyjuk is. Oda majd kell tenni a sásznak egy szűrőt. Itt van benne az adagoló. Ott van a gázbov, de ez kb. Ennyi. Még egy videó jár. Azt cső. Jövő héten dobló. Ja, kulcs. Bazd meg, hallod ez? Kulcs itt maradt kint. Ezt melyik hülye találta ki? Ez... Kívült a mérnökbe, elvenném... Hello! Elvenném tőle a diplomát. Az életét. Mert csak mérnöknek ilyen baromságot kulcsal nyíljen a motor. Ja, kulcsalja. Hát... mondom őszintén, hogyha a gazdája leszarta, hogy ez így néz ki. Belülről megtisztítottuk, de
nem autómosó vagyunk. Hát ez ilyen. Erre kéne 2 platonbrigéció. Hirtelenjébe. Hát, előtöltés van, harap. Ennyi. Akit érdekel az átalakítás, az ír. Hello.